inkább hagyjuk itt. Időnk van, majd csak hazaérünk vele. Állj, állj, még csak ez hiányzott. Hallod-e, te pöttyös? Éppen elég nehéz ez nélküled is. Jó, jó, ne veszekedjél. Kibelnél csak te ekkora terhet. Maradj csendben, ne panaszkodj örökké. Innen lentről valóban óriási. Nem csak nagy, de nehéz is. Nem láttál erre felé egy csigát? Jó volna, ha fölrakhatnánk rá, és elvinne minket is egy darabig. Dehogy nem, ott van egy nem messze. Csak hogy én már repülök is tovább, mert nem szeretem a csigákat. Ki az? Ki zöveg? Bocsánat, csiga úr. Itt nincs már semmiféle csiga. Ez csak egy üres csigaház, amibe én az ősszel beköltöztem. Aha, a kedves családjával. Ki lehet az az én? Semmiféle család. Én lakom itt egyedül. És az a rengeteg sok szem, az mind önhöz tartozik? Mindössze 8. Nekünk pókoknak már ilyen sok szemünk van. Szóval pók. Vízipók. Olyan is van. Látod, hogy van? De mitől vízi? Hiszen egészen száraz, és csigaházban lakik. Ó, ez csak a téli szállásom. Remek szállás. Gyöngyház tapétás. Remek, nem remek, elegem van belőle. Sehol egy csepp víz. Márpedig én csak abban érzem jól magamat. A vízben? Ajta, vízipók, hallhattad? De miért vízi? Minden más rendes pók irtózik a víztől. Víz! Víz! Ó, hisz ez csak lábvíz. Mit csinálsz? Elviszed a fürdővizemet? Oda néz! Mit csinál? Halló, vízipók úr! Odébb van egy szép nagy tócsa! Igazán? Jaj, de jó! De hiszen ez csupa olaj. Figyeled, még válogat is. Ha mindig csak bámészkodunk, estig sem érünk haza. Ezek a szörnyű autók. Kellene szólni a vízipóknak, hogy itt lent szép tiszta víz van. Vízipók úr! Vízipók úr! Itt nagyon szép tiszta vizet látunk. Szép kis alak vagy te. Hálószövés helyett tancsikolsz. Hát méltó ez egy pókhoz. Miért ne volna méltó? Ki meri ezt mondani? Én, a keresztes pók. Rendes pókok nem úszkálnak a vízben, tudod? Rendes pókok hálót szőnek, és abban hintáznak. Azt akarod mondani, hogy mi, vízipókok, nem vagyunk rendesek? Hát, nem is. Ki látott már ilyet, hogy egy pók belemenjen a vízbe? Igen, ki látott már ilyet? Te csak hallgass, azért, mert valami szokatlan, még nem kell ujjal mutogatni rá. És kinevetni sem kell. Azért, mert egy pók nem pontosan olyan, mint te, még lehet nagyon rendes pók. Igen, igen. De hát olyan furcsa nekem, hogy egy pók a vízbe belemászik. Nekem meg ugyanolyan furcsa, hogy egy pók a levegőben táncol. Akiket én ismerek, azok mind így csinálják, tudod? Akiket meg én ismerek, azok mind a vízben uszkálnak, tudod? Csuda egy pók vagy, te vízipók. Én mondom. Te csak ne mondd semmit, mert rögtön kiderül, milyen keveset tud.